Hello, sziasztok, én Dani vagyok, és ez most egy olyan videó lesz, amiben megmutatom, hogy kell a Bandicam-et beállítani. Hát akkor kezdjük is. Ugye belépsz a Bandicam-be, és ott van, hogy videó, rámész a videóra, és ott rámész, hogy beállítások, hogy a hangot hogyan tudod beállítani, például, hogy itt van hangrögzítés, azt kipipálod, igen, azt kipipálod, és a hangsávok mentése felvétel közben az nem kell, és itt van az, hogy mikrofon, vagyis itt van ez, ha Windows, itt kiadja ez, hogy Windows 7, de így fogja alapból, de ha hangszórókat akarod hallani, vagy van mikrofonod, akkor mikrofon, és a másodlagos hangeszköz az bármi lehet, de az a Windows 7 legyen szerintem, és utána ide mész, itt vagy még, és a két hang keverése, ezt kipipálod, és rányomsz az okra, és úgy ennyit szerettem volna. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!